Hölgyeim és uraim, üdvözletem mindenkinek! 30 évvel ezelőtt már zajlott a vukovári csata, nem is olyan messze a magyar határtól. A mai videóm tehát a délszláv háború, a horvát-szerb háborúnak ezen 1991-es szegletét fogja bemutatni, a horvátországi háború talán legjelentősebb eseményét, és a II. Világháború óta Európa legnagyobb csatáját. A csata 1991. augusztus 25-én kezdődött, és 1991. november 18-áig tartott. Két szakaszra bontható, az első augusztusban és szeptemberben zajlott, amikor a város még nem volt a szerbek által körbekerítve, a második október elejétől novemberig már a körbekerített város ostromát jelzi. Amit azonban fontos nagybetűkkel leszögeznem, a vukovári csata csúcspontján 36 000 szerb harcolt 600 tankkal és páncélozott járművel a mindössze 1800 városvédő horvát ellen. A csata első szakasza az, hogy a sokszoros túlerőben lévő Jéna, krajinai és szerb szabadcsapatok nem tudták a sokuk által mindössze egy hetesre tervezett ostromban megroppantani a horvátokat, egyértelműen a védők győzelmét jelzi. Vukovar. Hrvati ga zovu Stalingrad. Kakav Stalingrad? To samo oni svojim pričama su mogli da ga zovu Stalingrad. Nema. Da armija i dobrovoljci srpski dođu. Ma ne pomaže im ništa. Mogli su ga zvati kada su hteli, ali... Augusztus végén kezdték meg az erőteljes ostromot a szerbek, ekkor 3 oldalról kerítették körbe a várost. Még augusztus 23-án repülőgépekkel próbálták a szerbek megtörni a horvát védelmet, azok azonban hordozható légvédelmi rendszer segítségével kilőtték a gépeket. Szeptember 14-ére realizálta a horvát vezetés, hogy nem lesz elegendő fegyver és felszerelés ehhez a még sokáig elhúzódható ostromhoz. Ekkor kezdődött meg a novemberig tartó laktanyák csatája, s a még be nem vetett jugoszláv néphadsereg kezén lévő, de horvátországi laktanyákat elfoglalták a horvátok, megadásra kényszerítették a sokszor csak besorozott fiatal bakákat, 250 tankot, 500 tüzérségi fegyvert, és közel 180 000 pisztolyt, karabélyt, puskát zsákmányoltak, és nagyjából 3000 foglyot ejtettek. Ez a jugoszláv hadvezetés egyik óriási nagy hibája volt, hogy mikor már a függetlenségi harc egyértelmű volt, nem rendezték ezeket a hadseregcsoportokat egy esetleges frontvonalra. Úgy gondolhatták, hogy majd ezek az egységek elszakadva Szerbiától képesek lesznek megroppantani a függetlenedő országokat. De tévedniük kellett. Elszigetelődtek ezek a laktanyák, és túl sok különböző helyen voltak ahhoz, hogy összefüggően alkotni tudjanak az ellenséges országon belül valamit. Hozzá kell tennem, hogy a Szerb-Krajina területén fekvő laktanyák maradtak, és a vukovári katonai létesítményt is megvédték a Jéna katonák. Ezen utóbbi támadásnak a következményeként azonban szerb paramilitárisok Vukovártól délnyugatra támadást indítottak, 2000 horvátot űztek el, gyilkoltak meg, és tömegmészárlást is rendeztek. Vukovár eleinte jelentéktelennek tűnt. A jugoszláv hadvezetés miután realizálta, hogy a város jól védett, inkább a környező városokra, falvakra összpontosított, mint például Vinkovcére vagy Eszékre. A cél még mindig a horvát főváros, Zágráb volt. Idővel azonban egyre nagyobb jelentősége lett ennek az ősi Dunaparti városnak, mindkét fél számára morális kérdés lett Vukovár. Szeptember 19-én indult meg Belgrádból egy legalább 100 harckocsis hadoszlop T-54, 55-ösök és M84-esekkel, amely Vukovárba érve felszabadította a horvát ostrom alól a Jéna laktanyáját. Szeptember 30-án a város és térsége már teljesen körbe volt kerítve, mindössze egy elaknásított gabonamezőn lehetett csak be és kijutni. A Jéna támadásai azonban nem tudtak átütő sikert elérni. Fegyverzetük, kiképzésük nyílt terepre volt rendeltetett, a városi hadviselésben, az utcai harcokban képzetlenek voltak, a horvátok sokkal jobban alkalmazkodtak ezen hadviseléshez. Rajtaütésszerűen csaptak le a szerbekre, utakat aknáztak le, páncéltörő fegyverekkel parancsoltak megállt a jugoszláv tankoknak. Vukovár északi elővárosának, Borovona-Szejének egyik utcáját csak tanktemetőnek nevezték, nagyjából 100 páncélozott jármű volt itt elpusztulva,
páncéltörőkkel semmisítették meg őket a horvátok, 15-öt ezek közül a horvát katonák között legendának számító Marko Babić ezredes pusztított el. A szerb oldalon ráadásul morális probléma is fennállt. A tartalékos területvédelmi csapatok motiválatlanok voltak, s gyengén kiképzettek. Ne feledjük el, hogy nagy részük a szerb anyaországból érkezett, ahol mind Milosevic hatalma és mind a háború ellen is gyakran történtek tüntetések. 1991 tavaszán például egy Milosevicre majdnem hogy végzetes tüntetés hullám söpört végig. A Szerbiából érkezett, feltüzelt, harcéhes önkéntesek, mint Arkan és Tigrisei gyakran keveredtek a motiválatlan tartalékosokkal konfliktusokba. A sorkatonaságra kötelezetteknek mindössze 13%-a jelentkezett szolgálatra, voltak, akik inkább öngyilkosságot követtek el azért, hogy ne kerüljenek a horvátországi frontra. Egy szerb tiszt elmondása alapján egyszeriben alárendeltjei kiszálltak a gépjárművekből, eldobták fegyvereiket, leültek, és John Lennon Give Peace a Chance című dalát kezdték el énekelni. Egy szerb katona, Vladimir Živković, harckocsiját a frontvonalról egyenesen a belgrádi parlamentig vezette, mikor a hatóságok őrültnek nyilvánították, katonatársai elfoglaltak egy rádióállomást, ahol rövid ideig pacifista szólamokat közvetítettek. Továbbá szeretnék említést tenni arról a rengeteg délvidéki magyarról is, kiket a szerbek az élvonalba küldtek előre ágyútöltelékként. A behívók a gazdasági válság elől nagyjából 50 000 magyar menekült el a délvidékről. Este fele, amikor már nem volt talán katonai dolguk, akkor fölkerestek úgy, hogy a felsőkerten jöttek le titokba, és mondhatom, hogy ebben a háborúban én nekem is azok a napok voltak a legboldogabbak, akkor borunk volt, és leültünk és elborozgattunk, és elbeszéltük a mi magyarságunknak a baját, hogy ők vajdasági magyarok, mi baranyai magyarok. Így kellett megismerni egymást ebben a háborúban, hogy össze akartak veszíteni bennünket a két ország miatt. Tehát a szerb anyaországból nem akart mindenki háborút, és ez a tartalékosoknál egy óriási nagy problémát jelentett. Ezért hát, mikor szeptember végén a Vukovár elleni hadművelet parancsnoki tisztségén váltás történt Života Panić vezérezredesre, megkezdődött a tartalékosok kivonása, és a szerb önkéntes milíciák létszámának megnövelése, toborzása. Ekkor lett több és több embere Arkannak, vagy például Sesejnek. Ez magával hordozta persze azt, hogy a jugoszláv hadsereg kezéből ezek a katonák úgymond kicsúsztak, de egyre több és több atrocitás, háborús bűn és civilek elleni erőszak is történt. Persze hozzá kell tenni azért, hogy a jugoszláv néphadsereg katonáit sem kellett félteni e téren, főleg miután egyre végtelenebbnek tűnt az ostrom. Nigdje nisam bio, niti sam šta radio. Nikad ne, nisam uopšte bio, eto možda rađenik, nikad nisam ništa. Evo svi oni poriču, svi su nevini, vi ste ovdje bili, jel to istina što oni govore? Laž, ordinarna laž, to su ubice i kasapi. Lezte dole više, samo nemamo šta da razgovaram. Fel kellett ismernie a JNA vezetésének, hogy áldozataik túl nagyok ehhez a városhoz mérten, képtelenek elsajátítani azt a haditaktikát, ami Vukovár bevételéhez kell. Úgyhogy hatásosabb és sokkal pusztítóbb taktikához folyamodtak, intenzív tüzérségi és rakétazáró tűz. A harc végéig több mint 700 000 gránát és rakéta hult Vukovárra, naponta kb. 12 000 darab. Intenzívebb volt a bombázás, mint a sztálingrádi csatában. A több ezer civil csak a hidegháborúban épült óvóhelyekben volt biztonságban. A szeptembervégi parancsnokváltás, az ostrom másfajta megközelítése, a tartalékosok cseréje paramilitárisokra, műszaki egységek megnövelése aknák tisztítására, október 1-ére Szlavón Mária, Berzéte monostor elfoglalását, ezek Vukovár melletti falvak, majd egy Vinkovce felé irányuló támadásban
Vukovár bekerítését hozta magával. Ez ugyebár már a második szakasza volt a csatának. Október 13-ai korareggeli indulással 800 katonával és 10 tankkal megpróbálták a horvátok kívülről áttörni az ostromgyűrűt, délután 1 órára azonban kénytelenek voltak leállítani az akciót, a szerbek vereséget mértek rájuk. Ekkor már minden civil óvóhelyeken tartózkodott. 12 000 civil rekedt benne a városban. Sokan az éhezhalás küszöbén voltak, sokuk több hónapja nem járt oda, fenn nem láttak valódi fényt, nem tudtak mosakodni. Ha valaki felment, a szerb mesterlövészek lelőhették. Október 16-án a szerbek támadást indítottak a horvát előváros Borovo-Naselje ellen, de a horvát csapatok visszaverték őket. Október 30-án sikerült a jugoszláv hadivezetésnek ténylegesen összehangolt katonai támadást indítania krajinai szerbek egységeivel az élen. Az új harci taktika kíméletlenebb, de hatásosabb volt az eddigieknél, közvetlenül a lakóházakra lőttek, belevezették a tankokat, könyvgázt és füstbombákat vetettek be, ezzel megbénítva a házakban tartózkodó horvát csapatokat. A harc akár csak Stalingrad esetében házról házra, s utcáról utcára folyt. November elején a horvátok többször is megpróbálták megnyitni Vukovárt a külvilággal, de mind sikertelen akció volt. A néhai jugoszláv, most már bátran mondhatjuk, hogy szerb hadigépezet felülkerekedett rajtuk, a városon belül több részt is ők ellenőriztek. Többször volt rá példa, hogy az óvóhelyekben megbújó civileket sem kímélték, akár gyilkosságról, akár nemi erőszakról volt szó. Mi oslobađamo, a JNA ništa, ljudi. Više srpsko, naše. Neće više biti fašizma. Ne dajemo više to. 50 godina smo mi trpali čutovi. Čekali. Ovo je bilo uvijek Srbija, 15. A komunisti su, čekaj brate, a komunisti su udarali granicu 45. I oni su krivi sad sve ovo. Titovi generali su ovo. Tuđman je Tito general, Anton Tus isto. November 13-án vágta el a JNA az utolsó kapcsolatot a Borovo-Naseljei és a vukovári horvát csapatok között. Előbbiek szinte teljesen felmorzsolódtak, legtöbbjük elesett a harcban, november 23-án törtek ki az utolsó Borovo-Naseljei katonák. A horvátok közben folyamatosan támadták az ostromgyűrűt kívülről, mint hiába. A horvát védők kifogytak a lőszerből, kimerültek, kevesen maradtak. November 18-án Vukovár utolsó védőit is bekerítették, hozzá kell tennem, hogy több ott harcoló katona 21-ére teszi a város elestét, s a csata így szerb győzelemmel befejeződött. A lakók sokkot kaptak, mikor meglátták, hogy szeretett városuk hogyan néz ki. Romhalmazzá vált, a halál csendje, éget szag mindenütt, emberi és állati holttestek szerte az utcákon. Az áldozatok számáról mind a mai napig sajnos túlságosan is eltérő forrásokból és eltérő adatokból tudunk bármit is leszűrni, bármit is mondani. Egyes horvát tábornoki karból érkező források 1100 horvát elesett katonáról, 2600 eltűnt civilről és katonáról, és további a Vinkovce és Eszék környékén elesett 1000 katonáról szólnak. Azonban a Horvát Védelmi Minisztérium 2006-os adatai szerint 879 horvát katona halt meg a vukovári csata alatt, és 1100 civil. A kelet-szlavóniai harcok horvát oldalon 4-5 ezer közötti elesett katonáról szólnak, s több mint 42 000 menekültről. A szerbek oldalán még ennyi kézzelfogható és pontos adat sem áll rendelkezésre. A szerbek 1100 halottat ismernek el, a horvátok jóval többet, 6-8 ezer elesettet tartanak számon szerb oldalról, 600 elpusztított páncélozott járművel és 20 repülővel egyetemben. Egyes források 11 000 elesett szerb oldalon harcoló katonát tartanak számon. A csata után fosztogatás, például a Kokáért Vukovárból 8000 műtárgyat loptak el, ebből 2000-et 2001-ben visszaszolgáltatott a szerb állam. Sajnos itt nem ér véget a történet, eztán mészárlás vette kezdetét, brutális kivégzésekre, véletlenszerű gyilkosságokra került sor. Az atrocitások a környező falvakra is átterjedtek. Több mint 200 embert kivégeztek Ovcsaránál, magyarul Csepinnél, itt ölték meg Jean-Michel Nikolírt is,
aki egy francia önkéntes HOS katona volt. Meg annyi foglyot ejtettek, kiket megkínoztak. Miután 1992. áprilisában a jugoszláv államnak, vagy a szerb anyaországnak a délszláv konfliktusból nemzetközi hatásra ENSZ egyezmény következtében ki kellett lépnie, a foglyok egy nagy részét kiengedték. Vukovárból összesen 20 000 lakos menekült el, vagy lett elűzve, 2600-an a város eleste után tűntek el, melyből 550-en mind a mai napig nem kerültek semmilyen formában sem elő. Izgradit ćemo polako, samo da mi odbranimo naše granice i lako ćemo mi ovo praviti. Doći narod na 10-15 dana. Sve je prava istina, gotovo je, vratit će se, to će se polako sve da... Ali se HDZ više vratiti ovdje neće, to je sigurno. Ni ustašoga. Horvát források szerint csak 1991. november 18 és 21 között 2000 embert öltek meg a szerbek. Ez a számadat a várost érintő statisztikák szerint teljesen valós lehet, ezrek kerültek fogságba. Vukovár a horvát ellenállás jelképévé vált. Stratégiai, morális szempontból a támadók többet vesztettek, mint a védők. Az 1995-ös horvát 3 napos viharhadművelet ezt a részt nem érintette a Krajina elleni harcban. A házak 90%-a vagy lerombolódott, vagy megrongálódott, az 1998-ig tartó szerb irányítás alatt szinte semmit nem javult a helyzet. A lakosság száma kritikusan megcsappant, a háború előtt közel 45 000 főt számláló város úgy érte el a 20 000 főt, hogy a szerb vezetésszer menekülteket telepített be ide Boszniából és Horvátországból. 1995-ben, mikor a háború lezáródott, az ENSZ vette át ezen a néhai Krajina keleti részén az adminisztrációt. 1996-ban vonultak be hivatalosan az ENSZ békefenntartók, de egyébként 92. márciusától a horvát-jugoszláv tűzszünet bekövetkeztével már állomásoztak ENSZ békefenntartók itt a térségben. 1998-ig Szerbiához, avagy ahogy ekkortájt hívták, Kis-Jugoszláviához tartozott a régió, az ENSZ feladata volt a békés visszaintegrálás Horvátországba, ami 98-ban ugyebár megtörtént, és az újjáépítés megkezdése is az ENSZ feladata volt. 1999-ben jutott el a város oda, hogy a korábbi horvát lakosok visszaköltözhessenek, persze sokan sosem tértek már vissza. 2001-ben már 30 000 lakosa volt a városnak, 2011-re azonban 27 000-re csökkent. Hozzá kell tennem, hogy ezen régió sajnos igen néptelenedő tendenciát mutat mind a mai napig. Ekkorra 2011-re a horvátok a lakosság 57%-át, míg a szerbek a 34%-át tették ki. A háború emléke mai napig elevenen él az emberekben. A horvát és szerb lakosság elkülönülve él, külön éttermek, sportegyesületek, iskolák. Mai napig látszódik meg annyi házon, meg annyi épületen is az ostrom nyoma. A vukovári víztorony szimbolikus jelentősége miatt úgy maradt, ahogy a háború elintézte. Emlékezteti a lakosokat az áldozatos szabadságharcra, de emlékezteti őket a háborúkkal járó pusztításra is.